Nyíregyháza polgármestere, az alpolgármesterek és a felajánló cégek képviselői közösen ültették el az új fasor darabjait a Szegfű utca elején. A városban egyedülálló módon egységesen csak egyfajta fákat telepítenek a nemrég megújult négysávos út mentén. A Szegfű utcára 30 fát tudunk ültetni, ez most elültetésre kerül, 30 juharfa, amit a szakemberek ide javasoltak, és három cég társult hozzánk, a Spár Magyarország Kft., amely itt működik, a Sportcentrum, illetve a Nyíregyházi Vállalkozók Egyesülete. A polgármester azt mondta, a város lakói, valamint az itt lévő vállalkozók számára is fontos, hogy élhetőbb és szebb legyen a település, ezért egyre több zöldítést és közösségi fejlesztést végeznek. A fő irányelv az, hogy a városuk legyen szép, egészséges, zöld, olyan közösségi színterekkel, amit az emberek élveznek, használnak, és mindezek mellett minden generációnak építsünk. Például játszótértől a szabadtéri kondiparkig olyan létesítményeket, hogy az egészségüket megőrizzék, kerékpárutat is említhetném, futópálya, mint a Bessenyei téren legutóbb. És ez nem csak azért fontos, hogy zöld legyen, szebb is a városkép szempontjából is, a levegőtisztaság, egészségünk szempontjából, meg a közösségi programok, tehát a közösség építés szempontjából is kiemelten fontos. Kovács Ferenc hozzátette, az elmúlt ciklusban több ezer fát ültettek, azonban a zöldítés és a fásítás tovább folytatódik majd jövő tavasszal is.